kellett megérni. Egy kis verset is kéne Granitba vésni, aranybetűkkel. Úgy valóban. Például az nagyon jó lenne, hogy ez arról egy emlékkő, hogy így jár, aki nagyképű. Elég gyenge versike. Minden már is meg kell költeni a széte, de bújságot végsük. Sosem leszel többet nagyképű. Épp ott te szálljál. Egyáltalán hogy mersz engem megszólítani? Hol van a te fogad Granitba ágyazva, kiállítva az erdőn? Hol állítottak a te szemfogadnak emlékküve? Sehol. Mert kinek a szemfogának van emlékküve? Granitból aranybetűkkel? Természetesen csak nekem. Csoda mit, mert csoda szintén. Csoda nekem. Dem, de, dem, dem. Szeretném bemutatni mesék szereplőit. Szörnyeteg Lajos, Dömdödöm. Mikka Makka, Ló Szerafin. Bruckner Siegfried, Dr. Zirzur. Nagy botom. Vacska Mati, Maminti. Arumó, Nagy Zoárt. Mesénk egyik szereplője, Nagy Zoárt, a lépkedő fenyőfa. Miért is kapta ezt a nevet? Annak idején azt kérte egy tündértől, hogy engedj őt vándorolni. Nem akar örökké egy ciklás hegyoldalban állni. Elindult Nagy Zoárt, megjárta a sivatag homokját, tengerek partjait, szigeteken járt, délszaki földeken, jéghideg éjszakon. Igen ám, csak hogy egyszer sajogni kezdett a szíve. Látni akart a régi otthonát.
Útnak indult vissza a völgybe. Amikor odaért, úgy gondolta, hogy ez már nem ugyanaz a völgy, nem az a folyó, a fák sem ugyanazok már. Járt körbe a világba, de nem találta, amit keresett. Elfáradt. Ekkor találkozott a négyszögletű kerek erdő lakóival. Tudta, hogy igazán csak így boldog. Mert tudta, szükségük van rá. Karácsonykor őt díszítik fel, gyertyákat tesznek rá. Ha elmennek, ki lenne akkor a karácsonyfájuk? És boldogám ő is a díszeivel, meg a gyertyáival. Szép tündérország támad fel a szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretet csillagára nézve megszáll egy titkos, gyönyörű ígézet. Ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, beheggeztem a sebet a szívemben, s hiszek újra égi szeretetben. Ilyenkor decemberben. S valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorú nézet. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben. Keep going.